Sziasztok! Ma megtanuljuk a dátum kifejezését. Ma 2021. március 17-e van. Ez a videó 2021. március 17-én készült. Emlékeztetőül áttekintjük a tőszámneveket, cardinal numbers, és a sorszámneveket, ordinal numbers, majd ezek után megtanuljuk a dátumban használt két alapformát. A dátumra általában vagy így kérdezünk, hanyadika van ma? Hányadika van ma? A hanyadika és a hányadika ugyanazt jelenti, ezek csak ejtés változatok. Ugyanaz az ember is hol ezt, hol azt használja. Nézzük végig először a tőszámneveket, cardinal numbers 1-től 10-ig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nézzük most a sorszámneveket. Ordinal numbers. Első, második, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, nyolcadik, kilencedik, tizedik. Nézzük most ezek naptári számformátumait. Itt egyes szám harmadik személyű birtokos személlyel, possessive suffix kerül a sorszámnév után. Elseje, másodika, harmadika, negyedike, ötödike, hatodika, hetedike, nyolcadika, kilencedike, tizedike. Nézzük tovább a tőszámneveket. Cardinal numbers 11-től 20-ig. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nézzük a sorszámneveket. Ordinal numbers 11-től 20-ig. 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. Nézzük most a possessive szuffixumos naptári alakokat 11-től 20-ig. 11-e, 12-e, 13-a, 14-e, 15-e, 16-a, 17-e, 18-a, 19-e, 20-a. Az utolsó körben nézzük át a számok megfelelő alakjait 21-től 31-ig, tőszámnevek, cardinal numbers, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Sorszámnevek. Ordinal numbers. 21., 22., 23., 24., 25., 26., 27., 28., 29., 30., 31. Végül nézzük a naptári formátumot. 21-e, 22-e, 23-a, 24-e, 25-e, 26-a, 27-e, 28-a, 29-e, 30-a, 31-e.
Tegnap 2021. március 16-a volt, ma 2021. március 17-e van, holnap 2021. március 18-a lesz. Ha a kérdés nem a mai dátum, hanem az, hogy mikor, hanyadikán, hányadikán, akkor a naptári alakhoz egy úgynevezett superesszivusi n-onenön esetragot teszünk. Elsején, másodikán, harmadikán, negyedikén, ötödikén, hatodikán, hetedikén, nyolcadikán, kilencedikén, tizedikén, 11-én, 12-én, 13-án, 14-én, 15-én, 16-án, 17-én, 18-án, 19-én, 20-án, 21-én, 22-én, 23-án, 24-én, 25-én, 26-án, 27-én, 28-án, 29-én, 30-án, 31-én. Nézzünk néhány példát. Mikor tört ki a 48-as forradalom? 1848. március 15-én. Mikor van Szent István király ünnepe? Augusztus 20-án. Mikor tört ki az 56-os forradalom? 1956. október 23-án. Ennyi elég is egyelőre. Átnéztük, hogy válaszolunk a kérdésre, hanyadika van ma. Március 17-e. És hogy adjuk meg egy esemény, például a születésünk vagy egy történelmi esemény dátumát. Mikor születtél? 2001. március 17-én. 2001. március 17-én születtem. Mikor tört ki a forradalom? 1956. október 23-án. 1956. október 23-án tört ki a magyar antikommunista forradalom. Ma 2021. március 17-e van. Ez a videó 2021. március 17-én készült. Remélem, hogy hasznos volt ez a lecke. Jó tanulást, sziasztok!